Lapozzunk. Ez mi? Ez mi? Pillangó. Igen, lapozunk. Baba, le fogsz esni. Figyelj, lapozok, ülj le. Csücsülj le. Ez mi? Ez mi? Baba, ez mi? Vágás, vágás, olló. Ez mi? Mi az? Száj, igen, rúzs. Ez mi? Eperke, igen. Lapozunk, gyere. Ez mi? Ez mi? Baba, ez mi? Moci, és ez mi? Hanka, ez mi? Mi az? Banán. Na, gyere, lapozunk. Ez mi? Ez mi, baba? Paprika, igen. Ez mi? Várjál, lapozok. Ez mi? Ez mi, nézd? Baba, mi ez? Hanka, ez mi? Narancs, igen. Ez mi? Baba, nézz anyára, ez mi? Vödör. Igen. És ez mi? Hanka, ez mi? Mi? Répa. Jó, lapozunk. Ez mi? Hanka? Hanka, nézz anyára. Ez mi? Ez micsoda? Ez mi? Baba. De ez? Raktapasz. Raktapasz, igen. Ja, papa. Várjál, mert pakolunk. Ez mi? Ez mi? Nyuszika. És ez mi? Ez mi? Hanka? Ez mi? Baba, nézz anyára picit még. Ez micsoda? Ez mi? Karika. És ez mi? Baba. Nézd még egy utolsót. Ez mi? Pingvin. Pingvin. Nagyon ügyes vagy.